Sziasztok! Megnézzük az ikerlángokkal, mi a helyzet, hol tart a kapcsolatuk. Azok, akik ide érkeznek most, akikre ez jellemző lesz. Úgyhogy lássuk is, hogy mit tudhatunk meg erről az ikerláng kapcsolódásról. Hogy áll ez a kapcsolat jelenleg? Mit tudhatunk meg erről a kapcsolódásról? Elfelejtettem mondani, hogy nálam az ikerláng kapcsolódás férfi és nő, kizárólag férfi és nő kapcsolatát jelenti, és az én értelmezésem szerint az ő kapcsolódásuk egy magasabb célt szolgál, mégpedig azt, hogy az életfeladataik beteljesítését, a közösen vállalt feladatokat azt mindenképpen megoldják, és azért van a találkozás, hogy ebben egymást segítsék, illetve emlékeztessék a lelket arra, hogy van egy ilyen megállapodása a másik személlyel, úgyhogy én így gondolom, és nekem ehhez gyűlnek a megtapasztalásaim, tehát hogy én úgy látom, de persze ez egyáltalán nem jelenti az igazságot, mert hogy ezt szerintem senki sem tudja, de én ezt látom most ebből. Mindehogy ebből a kirakásból pedig azt látom, hogy ez a kapcsolódás, ez jelenleg a távolságtartás a leginkább jellemző rá, legalábbis találkozás nem igazán van, de amikor mégis, akkor viszont nagyon boldog és örömteli az a kapcsolódás. Rengeteg nehézséggel állnak szemben, és ezek a nehézségek nagyon frusztrálóak számukra, nagyon dühítő, idegesítő időnként az, hogy mennyi minden történik, hogy megakadályozza őket. És igen, szóval a világunk az egyensúlyra alapszik, és az ő találkozásukat viszont nagyon sokan meg akarják gátolni. Na akkor rákérdezünk arra, hogy ki ez az ellenség, ki az, aki leginkább meg akarja akadályozni azt, hogy ők találkozzanak. Milyen akadályokról szól ez az ellenség lapja? Hát leginkább arról szól, hogy ne jöjjön létre közöttük párkapcsolat, valódi, elkötelezett, tartós párkapcsolat. Hóha, na hát ez érdekes. Tehát itt nem azt kaptuk meg válaszul, hogy ki az, aki ellen, vagy ellenzi, ki az, aki ellenük dolgozik, hanem azt, hogy miért, és azért, hogy miért nem jöhet létre. Erre kérlek szépen, miért nem lehet közöttük párkapcsolat? Mi itt az oka? Váratlan örömre kérlek szépen még, miért nem lehet párkapcsolat közöttük? Miért akadályozza ezt bárki? Mi van mögött? Ettől tartottam, de igen, így már teljesen érthető. Szóval addig nem lehet közöttük párkapcsolat, addig nem kerülhetnek össze, ameddig, és ezt az égiek nem engedik, ameddig ez a nagy átalakulás meg nem történik bennük, valószínűleg mindkettőjüknek van ezzel feladata, amíg a
földi kötöttségeik őket teljesen maguk alá gyűrik, és nem kapcsolódnak jobban a szellemi műkkel, a lelkükkel, addig nem lehet. Ó. Akkor, akkor most a látogatásra kérnék szépen még, hogy lesz-e azért találkozás, vagy mit tudhatunk meg itt erről a találkozásról? Elképzelhető, hogy lesznek találkozások. Ó, igen. Lesznek találkozások, és ezek a találkozások olyanok lesznek, hogy vagy vannak, amelyek ugyanannyi érzelmet tartalmaznak, mint a múltban, tehát egyáltalán nem csökken az egymás iránti érzésük, attól függetlenül, hogy nem találkoznak túl gyakran, de amikor újra és újra találkoznak, akkor onnan veszik fel a kapcsolatuk fonalát, ahol x idővel korábban letették, és ezt mutatják a lapok. Engem most ez itt nagyon megrázott ez, hogy ilyen módon kaptunk választ, hogy oké, találkozgathatnak ők, de nincs megengedve számukra a párkapcsolat, addig, ameddig ők ezt a nagy átalakuláson keresztül nem mennek. De szóval ez engem most nagyon így, nem jól érzem magam ettől. Na, jól van, akkor megnézzük hát egy kicsit inkább őket, mert ez nagyon kellemetlen energia, olyan kényszerítő igazából. Na, mert akkor megkérdezzük azt, hogy gondolkodnak egymásról, mit gondolnak egymásról a felek. Mit gondolnak egymásról a felek? Kettőt kérnék szépen, hogy hogyan gondol a nő a férfira? Hogyan gondol a nő a férfira? Mit gondol vele kapcsolatban? És a férfi a nőre? Hát a női fél részéről azt látjuk, hogy nagyon mély lelki kötődés van a nő részéről, nagyon mélyen kötődik ehhez a személyhez. Újra és újra azt éli meg, hogy hiába próbál elszakadni, ő újra és újra ott találja magát, hogy ő nagyon kötődik ehhez az emberhez, és akkor most a lelkészre kérnék szépen, hogy mi ez a kötődés, mi ez a nagyon mély lelki kapcsolódás. Még akkor is, hogyha nagyon nagy szomorúságot él meg, akkor is ott van. Tehát hiába van ez a hiányérzet benne, ez a szomorúság, ettől függetlenül ez a kapcsolat, a lelki kapcsolat, az megvan közöttük. És akkor a váratlan örömre is kérnék szépen, hogy ez mit jelent itt. Hát, és benne egyre erősödik a szeretet érzése, már-már betegesen oda van ezért a kapcsolódásért, nagyon, nagyon mélyen. Jó, a férfi részéről azt látjuk, hogy ő próbál egy elkötelezett kapcsolattal összefüggésben kommunikálni, vagy legalábbis amikor a nőre gondol, akkor mindjárt ez jön hozzá, ez társul neki hozzá, hogy a kettejük elkötelezett kapcsolata az hogyan alakulna.
És akkor most rákerek az üzenetre, hogy erről beszél-e, vagy mi ez itten. Lehetséges, hogy a múltban ezt nem beszélt róla túl sokat erről, de ebben mintha változás lenne. Mintha változna, hogy talán elkezdene erről többet beszélni a nőnek, és a házasságra is kérek most. Amikor ők találkoznak, akkor ugye nagyon jól érzik magukat együtt, nagyon kellemes a kapcsolatuk, ez ösztönzi a férfit arra, hogy egyre inkább gondolkodjon a hosszú távú kapcsolatukon, egyre inkább azon törje a fejét, hogy hogyan tudna ezt megbeszélni a másikkal, az olyan módon, ahogyan korábban nem tette. Viszont állandóan itt van bennem az érzés, amit az előbb, amikor megjelent az, hogy az égiek egyelőre nem támogatják. Na ez tipikusan az a szituáció, amire azt szoktuk mondani, hogy itt az isteni időzítésnek van itt szerepe, mert amíg nem teljesülnek bizonyos feltételek, addig nem engedélyezik azt, hogy ők párkapcsolatot hozzanak létre egymással, ilyen hosszú távút. Például ilyen feltétel lehet az, hogy egyiknek is, másiknak is van egyéni karmikus kötelessége, amit előtte meg kellene oldja. Lehetséges, hogy a lelki fejlődésén kell dolgozni, lehetséges, hogy a tudat szintjén kell dolgozni, lehetséges, hogy egy karmikus adósságát kell közben letudni. Ilyen karmikus adósság lehet az, amikor például van egy házastárs, van egy házassága egyik vagy másik félnek, és az azért jött létre, mert hogy annak a két személynek egymással a múltból hozott karmikus adóssága van, és ezt a karmikus adósságot le kell tudni. Igen, csak hogy azok mindig nehezítve vannak. Ha már így hozott adósságról van szó, akkor ott mindig sok-sok nehezítő tényező van, és minél többször volt már sikertelen ez az adósságrendezés, annál nagyobb nehezítések vannak. És itt lehetséges ilyen dolog, ami miatt az isteni időzítés várat magára, vagyis hát, hogy arra kell várni. Na de megnézzük, hogy hogyan éreznek ők egymás iránt. Kettőt kérnék szépen, hogy hogyan érez a nő a férfi iránt. Bár az előbb már jött. Mit érez a nő a férfi iránt, és a férfi mit érez a nő iránt? Hát a nő részéről kijött az, hogy nagyon egyedül van nélküle, magányos nélküle, ez mélyen érinti, rendkívül mélyen érinti ezt, hogy mennyire egyedül érzi magát nélküle, de akkor kérnék szépen még az özvegy férfire, mire vágyik itt? Hát arra vágyna, hogy a sors avatkozzon közbe, hogy ezeket a lehetetlen élethelyzeteket szüntesse már meg, és végre jöjjön el a kellemesebbik oldala ennek a kapcsolódásnak. Erre vágyik, meg hát egyébként az ember, mármint a férfinak a fizikai jelenlétére is vágyik. És akkor a betegségre kérnék szépen még.
retteg attól, hogy a reményei azok nem valósulnak meg, retteg attól, hogy hiába való az egész reménykedés, hogy minden az életében hiába valóság, hogy ezt csak ő beképzeli, hogy ebből lesz valaha valami. Ha azt veszem figyelembe, hogy ugye itten arról volt szó, hogy addig nem lehet kapcsolódás, ameddig a két fél nem változtat, nem fordul át teljesen más élethelyzetbe, akkor ez a reménytelenség, ez nem alaptalan, de mindenkinek lehetősége van változtatni. És itt ebben az esetben, aki így gondolja, akkor érdemes megfontolni ennek a változtatásnak az idejét, vagy időszerűségét. És a férfi részéről pedig azt látom, hogy ő nagyon nagy ajándéknak tekinti a női felet, viszont a kettejüknek a távolsága, a köztük lévő távolság az mély szomorúsággal tölti el nem csak a nőt, de ő magát is. És a férfira kérnék szépen, őrá gondoltam, hogy mit tudhatunk meg erről még. Nem tudja, hogy hogyan mondjon le arról az értékről, erről a kincsről, amit ez a másik nő jelent, vagyis ez a nő jelent a számára. Na, akkor viszont az ajándékra is kérnék szépen, mert hogy arra is kíváncsi volnék, miért mondtam azt, hogy a másik nő lehetséges egyes esetekben, hogy van egy másik nő is az életében, és talán oda köti valamiféle hűség a múltjához, ahhoz a másik dologhoz, viszont úgy látszik, hogy ez a találkozás az ikellánk párjával, ez az egészet sarkából forgatta ki, és ez így benne keveredik. Lehetséges, hogy ez a férfi egy olyan személy, akinek a szíve két felé húz, tehát, hogy mindenkit szeret. Ez olyan tipikus, a mérlegjegyűeknél nagyon jellemző, inkább így mondom, például az, hogy ők igyekeznek senkinek sem fájdalmat okozni, igyekeznek mindenhol a békét, a szépet, a jót, és például egy ilyen tulajdonságokkal rendelkező embernek, annak nagyon nehéz megbántani egy másik személyt azért, hogy ő boldog lehessen egy más valakivel. És egy ilyesmi energiát érzek itt most, tehát az ő részéről. És ez nem azt jelenti, hogy mérleg a napja, hanem bármilyen más, ami domináns lehet az uralkodó bolygója, vagy bármi, ami a domináns ennek a személynek a képletében. Jó. Azt kérdezzük még meg. Most azon gondolkodom, hogy azt szeretném megkérdezni, hogy mi az, amin változtasson, milyen változásra van szükség ahhoz, hogy az isteni időzítés végre megtörténjen. Tehát a nő, most akkor arra kérdezek rá, hogy a nő, ikellánk női fél tagja részéről, min kellene változtatni, hogy ne legyen már akadályozva a kapcsolódásuk. Mi az, amin az ikellánk női tagjának változtatni kellene, vagy mibe kellene beleállnia?
Azt gondolom, hogy itt a túlgondolkodás, tehát sokkal inkább a hitet, a bizalmat kellene hangsúlyozni. A túlgondolkodás az, hogy esetleg a féltékenység, hogy mit csinál a másik fél, amikor nincsenek együtt, ezen kellene túllépnie. Erről kellene úgy leszoknia, hogy nem azzal foglalkozunk, hogy mit csinál a másik, hanem azzal, hogy én mit csinálok. És akkor itt a mindfulness technikáknak az a része, hogy a jelenben lenni, a pillanatban lenni, és ha észreveszem, egyrészt rászoktatni magamat arra, hogy ha észreveszem, hogy gondolkodok, hogy agyalok, akkor rögtön idehozom a fókuszomat a jelenle. Mindegy, hogyha csak én egy gyertyalángot nézek, akkor is, vagy a felhőt, vagy egy falevelet, teljesen mindegy. A lényeg az, hogy a fókusz áthelyezést megtanulni, az itt és mostban levést, ez a leggyorsabb technika talán, vagy a legcélra vezetőbb, de lehet például így a légzést figyelni, hogy akkor elkezd az ember reflexzerűen elkezdi számolni, hogy hogyan, mennyi levegőt vesz egy perc alatt, szóval rengeteg ilyen módszer létezik, és ez egy ilyen apró lépés, amivel el lehet indulni, hogy a túlgondolkodást, az állandó, a másik félre való állandó figyelést, azt abba hagyja. Na, és akkor megkérdezzük, hogy a férfinak mi az, ami a férfi milyen úton induljon el, mi az, ami neki változtatni kellene első lépésként, vagy mi az, amit neki változtatni, a férfinak változtatni kellene, hogy az isteni időzítés az végre ne legyen akadályozva. Tudja ő. Az a helyzet, hogy úgy gondolom, hogy a férfi részéről ő tudja, hogy mit kellene csinálni, csak megkérdőjelezi újra és újra a sors akaratát. Lehetséges, hogy ő tisztában van már vele, és itt ez például lehet egy olyan, amit az előbb elsoroltam, bármelyik ilyen karmikus feladat, hogy ő már nagyon érzi, de jó ideje tolja maga előtt, nem mer beleállni a döntésbe, mindegy, hogy milyen kifogással, mert az mind csak kifogás, amikor a lélek szólít bennünket, akkor pontosan tudjuk, hogy mit mond, és van egy szint, ami után már nagyon feszítő, és itt azt érzékelem, hogy ezért tudja ez a férfi személy, hogy mit kellene neki csinálni, de nem hajlandó beleállni, hanem állandóan perlekedik és vitázik, vitába száll a felsőbb énjével, mert ő itt van középen, hogy ő már magában érzett, és tudja, hogy az a valamit, amit csinálnia kellene, az mi az. Csak emberi elméjével állandóan felülírja a felső bényének a javaslatát, a tanácsát, az útmutatását, és hát neki ez lenne a dolga, hogy hallgasson már a felső bényére, hallgassa már meg a lelke hangját. Hát remélem, hogy ebből valami segítséget kaptatok, hogy most merre menjen, induljatok. Úgyhogy most akkor megnézzük, hogy hogyan alakul ez a kapcsolódás a következő 1-2 hétben. Hogyan alakul ennek a kapcsolatnak ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben? Hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben?
lehetséges, hogy a jelenlegi távolság után lehet, vagy kaptok lehetőséget arra, hogy egy új szakaszt indítsatok el, kaptok lehetőséget arra, hogy találkozzatok, hogy jól érezzétek egymást, vagy magatokat együtt. Kaptok lehetőséget arra, hogy beszéljetek a vágyaitokról, a reményeitekről, és akkor itt most rá is kérdezek a katonatisztre, hogy ez mit jelent itt. Azt gondolom, hogy a férfi lesz az, aki nagyon-nagyon rosszul fogja érezni magát, és igyekszik mindent megtenni azért, hogy a női fél felé tudjon indulni. Gyanítom, hogy ő lesz az, aki megteszi a lépéseket, és akkor kérnék szépen a reményre is. De az is lehetséges, hogy nem áll bele abba a feladatba, amit az előbb láttunk, hanem még mindig megpróbál az elméjével felülkerekedni a sorson. Azt hisszük emberek, hogy bármire képesek vagyunk, és ki tudjuk játszani a sorsot, és közben pedig sokkal nehezebbé tesszük az életünket. És akkor itt az üzenetre kérnék szépen még. Lehetséges, hogy váratlan anyagi nehézségek is adódnak, ami nem lenne ritkaság, hogyha így például a férfi az ennyire szembeszegül a feladatával, akkor hiába tudja már, hogy mit kell tenni. A nőnél azt éreztem, hogy ő nem tudja, de a férfinál határozottan az jött, hogy ő tudja, hogy mit kellene tenni, de ő szembeszegül, ott az ego az nagyon-nagyon erős, és nagyon, tehát ő neki valószínűleg még meg kellene zaboláznia az elméjének az erejét, azt, hogy én mindent is tudok uralni, és ezt időnként úgy oldják meg, hogy feszítést érezzen, hogy anyagi problémákat is hoznak az életébe, nehézségeket a munkában, mindenféle, az élet bármely területén előfordulhat ilyen nehézség. És a nőnél mondom pedig őnála a túlgondolkodást, illetve a jelenre fókuszálást lenne célszerű, de megvan az esélye arra, hogy lesz találkozás. Talán pontosan azért, hogy ezeket a dolgokat meg tudják egymással beszélni, és tudjanak egymásnak támogatást nyújtani, hogy kibírják ezt az időszakot, vagy hogy hogyan tudnának túllendülni ezen a jelenlegi szituáción. Ez nem volt egy könnyű olvasás, főleg így, hogy ott az elején feketén-fehéren megmutatták a lapok, hogy itt addig nincsen együttlét, ameddig itt meg nem oldják a feladatot. És nekem ez itt végig itt volt érzés szempontjából, és így nagyon nehéz volt ezt így most közvetíteni, mert még mindig ezt érzem, hogy ezt a milyen merev akadályt a kettejük között ott van. De ha tudok nektek segíteni valamiben, akkor keressetek egyéni olvasásra a leírásban található elérhetőségen. Írjátok meg a kommentbe, kérlek azt, hogy
Ti hogyan gondolkodtok erről az isteni időzítésről? Létezik-e szerintetek, vagy megtapasztaljátok-e például a saját életetekben, vagy ez hogyan működik nálatok, vagy hogy tudtok, milyen technikátok van arra, hogy a gondolati fókuszotokat áthelyezzétek mondjuk a jelenbe, tehát hogy veszitek le a féltékenységről, a félelmeitekről a fókuszokat, ezt szívesen olvassuk, én is. És megköszönöm, hogyha megírjátok, köszönöm a lájkot és a feliratkozást, és hogyha azt gondoljátok, hogy a családi karmatisztításnak hatása lehet az életetekre, akkor ilyen energetikai kezelést is csinálok, amiben a égi segítő az, aki közvetít. Hasonlóan a családállításhoz ugyanúgy kiderítjük, hogy hol, kinél, mi történt, mi az, ami akadályoz bennünket, ahhoz, hogy a sorsunk tovább tudjon menni, mi az, ami például ezt vagy azt a problémát okozza, úgyhogy ilyen energetikai kezelést is csinálok. A leírásban találtok róla egy linket, ahol bővebben olvashattok róla, és szeretettel várok mindenkit azon is, úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnéztétek, és egyébként mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!